Na, hát sziasztok, én Patrik vagyok, és ebben a videóban a Survivor Craft-tal fogunk játszani. Szóval le is generálok magamnak egy világot, ez oké. És mi legyen a neve? Akkor Survivor. Survivor, és akkor mit kell? Akkor Patrik. Így. Kíváncsi vagyok, hogy milyen ez a játék. Egyet már, hát nem. Hogy mondjam ezt? Hagyjuk. Nem bírok beszélni se. Hát azt már most látom, hogy egy picit másabb, mint a... Aha. Jó. És akkor megyek is fát várni szerintem. Hát, de nem azt akartam. Na. Hát másabb, mint a Minecraft. Hát egy picikét másabb, mint a Minecraft. Nem sokkal. Az ember is más. A karakter. Meg több időbe telik kiütni a fát, szerintem. Szóval, ja. Lehet, hogy ebből a játékból lesz folytatás is, még nem tudom, nem biztos, de lehet. Szóval lehet, hogy még ma felteszek ebből még egy részt. Na, azt ott még küldtem. Meg még alattam is. Jó. És akkor szerintem igen. Egy barkácsos asztalt csinálok magamnak. Aha. És vászlak. Aha. Jó. Hát a barkács asztal is másabb, mint a izé. A Minecraftban. Meg a balta is. Nézzük. Aha, azzal már gyorsabb egy picivel. Szóval, ja. Házat nem tudom, hogy hol fogok építeni. Azt még nem döntöttem el. Ezt így még küldtem. Meg majd kell valami élelem is. Ja, akkor jut eszembe, hogy kardot még csinálok. Az igen. Hát azért ez kard. Ez már kard. Jó. Mi ez, valami Indiana Jones-os videó? Jó. Nagyon keke. Jó. Már 4 perce megy a videó. Jó, hamar eltelik az idő. Ez meg valami kis, nem tudom milyen rész. Hoppá. Belém csapott a villám. Na mindegy. Jó az. Akkor szerintem én csinálok ide egy házat. Jó. Hát
kezdjük onnan. Nem csinálok túl nagyot, mert még fogok menni tovább. Szerintem. És akkor fölösleges ilyen nagy házat csinálunk, mert még ezt is. Hoppá, ott volt egy villám. És akkor gyorsba megépítem ezt a házat. 1, 2. Így. Nézd már ott egy zebra. Azt megöljem. Jó vagy. Még akad. Igen. Kaptam tőle valamit. Jó, hagyjuk. És akkor még válok egy kis fát tetőnek. Elnézést, hogyha ilyen fura a hangom, mert nagyon meg vagyok fázva, és be van dugulva az orrom is. Na, és már is kapott a baltám. Jó lesz. Vagy nem az kell. Na, az így. A barkácsasztalt azt le kéne tennem. Craftolok egy ajtót is. Így. Az ajtóhoz hasonló a rendes Minecraft. Ja, az hasonló. Igen. Ott rakott egy hoppá. Amúgy nem képtem, ezzel kellett volna képtem. Így. És akkor szerintem még craftolok egy... Ezt így... Egy csákányt. Sőt, 2. Így. És akkor itt elkezdek leásni. És most ez mi ez a világosítás, meg az ilyenek? Na mindegy. Amikor lesz majd itt a kör? Na mindegy. Szerintem az a videó ennyi is lett volna. Szóval, ja. Nekem tetszik ez a játék, amúgy. Szóval az a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot. Én Patrik voltam. Sziasztok!